Veselovszky Annának hívnak. Tűzsonglőrködéssel és kosztümtervezéssel foglalkozom, nagyjából 15 éve. Amikor elkezdtem zsonglőrködni, az elején nyilván alapvetően technikát tanultam, rengeteg új dolog volt, és szépen idővel alakult ki bennem az a késztetés, hogy újat létrehozni, kicsit más létrehozni, saját dolgokat alkotni. Utána egyre komplexebb koreográfiákkal kezdtem el foglalkozni, ugyanez igaz a kosztümtervezésre is. Tehát az elején utcai ruhákkal foglalkoztam mondjuk, meg hétköznapi darabokkal, és később kezdtem el kísérletezni. Alapvetően én nem vagyok előadó, hanem inkább alkotó. Introvertáltként a színpadra kimenni elég nagy kihívás. A Covid miatt hát igazából nem volt fellépésünk, végre lett rengeteg szabadidőm, amit végül fel tudtam arra használni, hogy kosztümöket készítsek, olyan kosztümöket, amik nem egy projektre készülnek, hanem pusztán önmagukért születnek meg. Tehát nagyon sok ötletem van, de sosem volt időm vagy lehetőségem őket megcsinálni, mert egy kosztümöt, pláne hogyha egy komplex darab, azt igen sok idő elkészíteni. Ilyen szempontból én ennek a járványhelyzetnek örülök, ami kicsit furcsán hangozhat, de ez indította el ezt a kinyitást. Tehát ez egy folyamat volt szerintem, aminek nem a végkifejlete, de egy állapota volt az, amikor képes volt az agyam erre az inspirációs túrára. Múltkor voltam a fodrászomnál, és meséltem neki az új projektjeimről, és ő kérdezte, hogy de ezt hogy kell csinálni, hogy lesz az ember így kreatív, vagy hogy tanuljuk meg az ötleteket elővarázsolni onnan bentről. És igazából erre nincsen szerintem válasz, mert ez mindenkinél egyénileg alakul, és életszakasztól függően is másképp jönnek elő ezek a gondolatok. Az alkotói folyamat nem egy lineáris dolog. Ez egy kihívás számomra is, mert nagyon sokszor történik meg az, hogy elkezdek dolgozni egy koncepción, de közben véletlenül elrontok dolgokat, és új ötletek születnek belőle, vagy meglátom egy másik szögből ugyanazt a formát, és újabb kosztümötletek jelennek meg a szemem előtt, és erre kell nagyon figyelni, és nagyon szigorúnak lenni ilyenkor magunkkal szemben, hogy ragaszkodni nagyjából az eredeti koncepcióhoz, mert egyébként egy végtelen történet lenne, és egy kosztüm se készülne. Tehát nekem ez az egyik nagy problémám, hogy nagyon sok ötletem van, de nem tudok például dönteni, hogy most akkor ezt fogom megcsinálni, és ahhoz ragaszkodom. Az alkotó folyamatnak mondjuk az első lépése szerintem az, hogy elsajátítjuk a tudást, vagy az alapjait egy technikának, legyen szó itt zsonglőrtechnikáról, vagy varrásról, vagy bármilyen más területről, mert ez elengedhetetlen ugye ahhoz, hogy építkezni tudjunk, tehát össze kell szedni a Lego darabokat ahhoz, hogy megszülessen egy ház. A következő lépés az pedig rengeteg kísérletezés, rengeteg hibázás, igaz ez ugyanúgy előadásokra, illetve kosztümökre mondjuk. A következő fázis, amikor már tudatosabban tudjuk ezeket használni, tehát már mindenféle szempontból a kezünkben van egy halomeszköz, amivel tudunk dolgozni. Aztán persze egy új darab születéséhez kell inspiráció. Nem tudjuk, hogy az inspiráció honnan jön. Legalábbis én fogalmam sincs, de mindig meglepetésként ér, és rácsodálkozom, hogy hú, ez belőlem jött ki. És utána megszületik az inspiráció hatására egy idea, egy elképzelés arról, hogy egy adott kosztümnek például hogyan kellene kinézni, és utána történik a hardveres megvalósítás vagy előkészítés, közben is ugye azért történnek hibák, balesetek,
ezekre ugye reagálni kell, valahogy aztán megszületik a mű, de igazából, ahogy egy nagyon jó barátom mindig is mondta, egy kosztüm sosincs kész, és egy előadás sosincs kész. Mindig hozzá lehet tenni valamit, megfejleszteni, úgyhogy ez tényleg egy végtelen történet. Az Inspire számomra a második, hanem az első otthonom. Rengeteg lehetőséget biztosít arra, hogy kipróbáljunk új dolgokat, megismerjünk új diszciplínákat, és végtelenül befogadó közeg, mindenféle freaket befogad. Igazából talán a cirkuszművészetnek ez az egyik ismérve vagy pozitívuma, hogy az amúgy kevéssé behatárolható alkotásokat, diszciplínákat egyesíti, és valami nagyon izgalmas dolgot hoz létre. Másrésztről pedig a közösség, amit nagyon fontosnak tartok itt, ami végtelenül támogató és befogadó, ugyanúgy, ahogy maga a cirkusz, vagy a modern cirkusz. Legújabb projektem egy kosztüm és a köré épülő előadás. A Studio Drift egy holland designer kollektíva. Az ő egyik Shylight című munkájuk adta az ötletet, hogy megcsináljam ezt a szoknyát. Ami nagyon izgalmas volt nekem ebben a projektben, az volt, hogy rengeteg új dolgot kellett megtanulnom hozzá, illetve hogy egy újfajta megközelítést találtam a kosztümre, mint olyanra, illetve ennek a színpadi használatára. Azért is kapta az előadás a Rejtett rétegek címet, mert első ránézésre egy teljesen egyszerű, hétköznapi fekete ruhának tűnik, és itt az idő előre haladtával egyre több mindent mutat meg magából. Számomra ez a megismerés allegóriája az, amikor például egy emberrel találkozunk, először nem tudunk róla semmit, és szépen lassan, ahogy közelebb kerülünk hozzá, egyre több oldalát mutatja meg nekünk. Elkezdtem megérteni először a formát képek, videók alapján, aztán rájöttem, hogy nem úgy kell megcsinálni, ahogy először gondoltam, hanem ennél kicsit bonyolultabb lesz. Elkezdtem papíron szerkezgetni, számolgatni, aztán rájöttem, hogy hát az agyi kapacitásom ehhez nem elég, úgyhogy elkezdtem 3D, illetve 2D szoftvereket használni, illetve ezeket megtanulni, és akkor szépen megcsináltam egy pici babát, az első lépést a kosztüm fele. Az alapján kiderült, hogy igen, ez egy működő koncepció, meg lehet csinálni, és utána elkezdtem ezen dolgozni, szabásmintákat gyártani, és 100 plusz óra után itt vagyunk, hogy kész van egy prototípus. Ebben a koncepcióban pont azt tetszik, hogy rengeteg formája van, rengeteg arca van, érzéseket lehet pusztán a forma megváltoztatásával kifejezni. Lehet támadó hangvételű egy mozdulatsor, de lehet érdeklődő, kíváncsi. Az, hogy honnan nézzük ezt a kosztümöt, tényleg elképesztő maga a forma, és rengeteg lehetőség van még benne, és én ezt szeretném kihasználni. Szeretném tényleg úgy felfogni például ezt a kosztümöt, mint egy bábot. Mert gyakorlatilag madzagokon mozgatok valamit, mint egy marionett figurát, és az szerint változik és mond dolgokat. És ez számomra most a legizgalmasabb az egészben, és ezen az úton szeretnék tovább haladni, hogy nem is tudom, bábkosztümöket gyártsak.